Nagyon boldogok vagyunk, hogy túl vagyunk ezen a diplomaosztó ünnepségen. A hallgatóink nagyszerűen teljesítettek, öregbíthetik főiskolánk hírnevét, vihetik jó hírünket, gyarapíthatják mind a saját maguk, mind az ország tudását. Nagyon boldog vagyok, hogy végeztem itt a Vekerle Sándor üzleti főiskolán. 3 évet jártunk ide, rengeteg barátot szereztünk, nagyon összetartó csapat jött össze. A tanárok nagyon jók, az előadások nagyon jók, és nagyon sok pluszt kaptunk. Noha a Vekerle Sándor üzleti főiskola elsősorban az üzleti képzéseiről ismert, idén először informatikai területen is indítunk képzést. Ezt elsősorban az iskolákban több éve folyó kutató műhelyek, illetve a kutatási tevékenységek indokolják. 2 nagyon fontos szakirányt szeretek kiemelni, a kognitív informatikát, amit nem csak Magyarországon, hanem az egész régióban csak nálunk lehet tanulni, illetve a gazdasági élet követelményének engedelmeskedve gazdaságbiztonsági és logisztikai szakembert is képzünk idéntől. A Vekerle Sándor üzleti főiskola emberi erőforrás szakának vezetőjeként azt gondolom és kiemelt fontosságúnak tartom, hogy a hallgatók az elméleti képzés mellett gyakorlati oktatásban is részesüljenek. Ezt a célt szolgálja a Humán Szakest elnevezésű programunk, melynek keretében magyarországi vállalatok igazgatóit, illetve HR vezetőit hívjuk meg. A rendezvény interaktív, ez azt jelenti, hogy a hallgatók az előadás után a meghívott vendéggel beszélgethetnek, illetve kérdéseket tehetnek föl neki. Ezen kívül fontosnak tartom azt, hogy a hallgatók a képzés végére tisztában legyenek a kiválasztás különböző módszereivel, teljesítményértékelés lehetőségeivel, motiválással, hogy a HR területen elvégezendő feladatokat maximálisan tudják majd csinálni. Az általam képviselt pénzügyi számvitel szak nagyon sikeres és népszerű, a hallgatói visszajelzések is nagyon kedvezőek, valamint erre a speciális tudásra elég nagy igény van a magyar munkaerőpiacon is.